Kontakt! Kérem a következőt! Eltaláltalak? Jó, kösz! Hív! Vannak? Aha! Aztán? Utálok ott vannak. Most van átszakadni. Csinálok! Voltak még? Bazdmeg, itt van egy a sarkon közvetlen. Gyere fölszer! Most gyere bakra! Ide, ablakhoz gyere! Én vagyok itt! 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 Medik! Ez egy északi, amit nem néztünk meg, ezt végig, ezeket nézzük végig, és utána tudjuk, hogy hova kell menni. Jó. Oké. Azt a... Micsoda? Kilógott a fegyvercsövet, legközelebb figyelj rá! Valaki jön még tőle, szálltam ki? Így! Akkor rajtjálok! Itt vannak! Megvolt! Hozd a gránátot! Itt vannak a sarokban! Oké, menjetek! Meghaltatok? Igen. Itt vannak, itt van egy.
Egy halt, egy halt. Misi, gyertek fel! Meg vagy, bocs! Bocsi, ne haragudj. Van mind a két különbség. Első tiszta! Itt a túszbán! Meghalt-e? Mondjad! Oké. Okay. Mehetsz. Szalag nélküli! Nem érti. Barát! Szerintem az öcséd ez. Megyek előre, vigyázz. Szalag nélküli! Vigyázz! Azaz, gyertek hozzátok! És most vigyázz! Oké, mehetünk! Gránát! És kivéreztünk, vagyunk. Hello, sziasztok! Bocs.